Amikor az ember érettség előtt áll, akkor úgy kell választani a szakot, hogy igazából még szakmát, igazából, hogy nem is tudja, hogy mi is az a dolog. Én például úgy voltam vele, hogy nagyon-nagyon szeretem a történelmet, mindig is a hobbimnak tartottam, és matekból sem voltam kifejezetten rossz, és akkor azt mondták a tanáraim, hogy hát te Isten által közgazdásznak vagy teremtett. Ezt nem nagyon hittem el nekik. Nem igazán tudtam, hogy ez mit jelent, el akarom-e kezdeni. Nagyon sokáig fontolgattam, hogy itt hagyom. Azt hiszem az első fél év volt az, főleg a bevezető kurzus, amikor így egyszerűen annyira így átjött, hogy ez a közgazdaságtan ez egy érdekes dolog, és hogy ezt lehet jó is csinálni, és érdemes is. Annyi ilyen aha élményem volt, hogy akkor ennek kapcsán döntöttem úgy, hogy akkor oké, maradok, végigcsinálom. Most is ugyanúgy jönnék vissza. Én az Eltekonra jelentkeztem első helyen, hát igaziból azért is, mert az én családomban elég sok közgazdász van, és ők utána néztek annak, hogy melyik képzések, tehát hogy éppen hova érdemes Magyarországon tanulni menni. Az én nővérem meg a bátyám, akik idősebbek nálam, ők még a Corvinuson tanultak, de utána néztek, és azt mondták, hogy most mindenképpen az Eltekonra érdemes menni, mert itt egy nagyon modern és jó piacképes közgazdaságtan képzés van, amivel én teljesen egyetértek, és hát ugye én ezt akkor még nem tudtam, de most így utólag látom, hogy ez mennyire igaz volt, és mennyire jó döntés is volt, hogy én oda jelentkeztem első helyen. Kezdetben a matematika szakkal kezdtem, majd éreztem, hogy ez nem teljesen nekem, a matematika az egy nyelv, amit lehet beszélni, és akkor a politikai kacsingattam, viszont a kettő között találtam meg az Eltekont, hogy egyszerre megmarad a matematikának a logikájánál, és mégis kiélhettem az Eltekon a társadalomtudományi iránti vonzalmamat. Én amikor középiskolás voltam, akkor még úgy gondoltam, hogy valami humán pályán fogok elhelyezkedni az egész, és hát szerintem ez nagyon érdekes, hogy a közgazdaságtan ez egy ilyen különleges keveréke a humán meg a reál tudományoknak. Fazekas matek tagozat után gondoltam, hogy használni akarom majd azt, amit ott tanultam, de nem tudtam konkrétan, hogy mit akarok csinálni. És ez olyan elég tágnak tűnt ahhoz, hogy innen sok fel el tudok majd menni. Engem pedig mindig érdekelt a történelem és a matematika, és ennek összegyúrásaként a közgazdaságtan, és emiatt jöttem én az Eltekonra, mert úgy gondoltam, hogy ez az az egyetem, amely Magyarországon az egyik legjobb képesítést tudja adni ezen a területen. A gimnázium vége felé a társadalomtudományok irányába kacsingattam. A gimikben bemondták, hogy innen a társadalomtudományi karról lesz egy ilyen kampányelőadás. A Bete Péter tanszékvezető jött előadni, kifejezetten erről a szakról. Hát akkor találkoztam ezzel a szakkal, és abszolút meggyőzött a Péter előadása. A közgazdaságtan, mint tudomány, az valójában nem arra készít fel, hogy az ember ügyesebb kisvállalkozó lehessen. Sajnálom, ahhoz sem, hogy valaki nagyon gyorsan meggazdagodjon valami remek üzleti döntéssel. Ezzel szemben ahhoz igenis hozzásegít, hogy valaki megértse azt, hogy a gazdasági életben a döntések azok milyen alapon születnek, és a nagyon sokféle ember, nagyon sokféle döntéshozó döntéseinek az egymásra hatását előrejelezni, megmagyarázni, és nem utolsó sorban befolyásolni képes rendszereket tudja kezelni és tervezni az ilyen szakember. Ennek a tudománynak az alapjai valójában a világ megértéséhez nagyon jelentős mértékben hozzájárulnak. Ennek megfelelően az emberi viselkedés megismerését és ezen keresztül a gazdaság működéséről, a gazdasági intézmények jelentőségéről, az intézmények építéséről nagyon-nagyon sok olyan ismeretet szerezhet az ebben a kérdésben képzett hallgató, ami azután egy országban a gazdasági élet javítását, jobb működését segíti. Ha már kampány, akkor én is a kampánynak a hatására vonultam be, úgymond, mert nálunk pedig Szőke Bálint volt. És ők tartottak az előadást az Eltekonról, és hát rendkívül meggyőztek. De én is hozzátenném, hogy a
A Gólya Piknik nevezetű rendezvény volt az, ami engem is meggyőzött, meg egy bemutató előadás, amit tartottak még itt egyik teremben, még a piknik előtt. És hát nagyon szimpatikus volt az egész hozzáállása a tanároknak is, meg az egész koncepció, amit előadtak. Az, hogy ma itt lehetek, és azt csináltam, amit igazán szeretek, túlzás nélkül állíthatom, hogy jó részt az Eltekonnak köszönhetem. Azon szerencsések közé tartozom, akik elsőként kezdhettek tanulni az Eltekonon, és ez máig maradandó élmény maradt. Azt hiszem, hogy a tanárok elszántsága, a diákok iránti odaadó és elkötelezett munkája, illetve az, hogy együtt mi tanárok, diákok próbáltunk elérni valami jobbat, csinálni valami jobbat, ezek voltak azok a tényezők, amik olyan produktív és különleges atmoszférát teremtettek, amiket több külföldi intézmény megjárásaiban tapasztaltam. Olyan képességeket és szemléletmódot tanultunk ott, amiket igazán csak ma tudok értékelni. Meggyőződésem, hogy még ha valaki úgy is dönt, hogy nem a közgazdaságtana számára kijelölt szakma, az Eltekon B akkor sem lehet elvesztegetett idő. Jól emlékszem, hogy az érettségi előtt állva az ember sok korábban nem tapasztalt bizonytalansággal szembesül, és azt hiszem, hogy a helyzet ilyen szempontból az elmúlt időszakban csak még rosszabb lett. A véleményem szerint a legtöbb, amit az ember ilyen helyzetbe tehet, ha olyan szakot választ, ahol olyan képességeket és ismereteket tanulhat, amik általánosan több szakterületeken is használhatók, mert bizony nagy a valószínűsége annak, hogy az ember meg fogja útközben gondolni magát. És ehhez szorosan kapcsolódva szerintem egy jó szakjellemzője az, ha nem tartja annak a lehetőséget, hogy az ember viszonylag alacsony költséggel képes legyen több életút közül választani. Ha valaki hasonlóképp gondolkozik, az Eltekon B-t mindenféleképpen szívbaj nélkül tudom ajánlani számára. Amikor az ember érettségi előtt áll, akkor könnyen lehet, hogy még nincs határozott elképzelése arról, hogy mit is szeretne csinálni a jövőben. Legalábbis amikor én ennyi idős voltam, akkor nekem nem volt határozott elképzelésem erről. Nyilván voltak homályos ismereteim arról, hogy az egyes társadalomtudományok, egyes természettudományok körülbelül mivel foglalkoznak, de pontos ismereteim nem voltak. Ezért tudom ajánlani azoknak az alkalmazott közgazdaságtan alapszakot, megfelelően széles ismereteket és nagyon széleskörű továbblépési lehetőségeket biztosít minden nálunk tanuló hallgatónak, hogy akit kicsit is érdekelnek a társadalomnak a folyamatai, ugyanakkor nem irtózik a matematikától, nem irtózik attól, hogy adott esetben kvantitatív elemzés formájában, számok formájában próbáljon mondani valamit a társadalmi jelenségekről. Az ilyen érdeklődőknek feltétlenül tudom ajánlani a közgazdasági alapszakot, függetlenül attól, hogy utána esetleg az üzleti életben üzletemberként szeretnének elhelyezkedni, vagy akadémiai karriert szeretnének befutni, és nagyon szigorú matematikai modellekkel szeretnék a közgazdaságtannak az absztrakt tudományát gyarapítani. Szintén tudom ajánlani olyan hallgatóknak az alkalmazott közgazdaságtan alapszakot, akik a későbbiekben közgazdasági elemzőként szeretnének dolgozni, nagyvállalatoknál olyan típusú döntéseket előkészíteni, mint amilyenek mondjuk a bonyolult árazási problémák, árazási tarifacsomagoknak az összeállítása, vagy esetleg közhivatalban dolgozni, akár adórendszereknek a tervezését, nagyobb gazdaságpolitikai döntéseket előkészíteni, vagy akár monetáris hatóságnál, mint amilyen a Magyar Nemzeti Bank, a későbbiekben dolgozni, vagy esetleg a versenyszabályozásban, vagy a versenyjognak a területén elhelyezkedni. Vagy ha szeretnének egy nyugaton is versenyképes tudást szerezni közgazdaságtanból, akkor ezt a szakot mindenképpen ajánlom, és hát a továbbtanulási mutatók ezt teljesen alátámasztják. A szakot igyekeztünk úgy összeállítani, hogy azoknak is nyitva álljon ez a lehetőség, akik szeretnének erre az itt megszerzett közgazdasági alaptudásra más típusú ismereteket ráépíteni, tehát aki esetleg szélesebb körű társadalomtudományi elemzéssel szeretne foglalkozni, vagy az üzleti életben szeretné folytatni a tanulmányait vagy a munkáját, nekik is ez a szak megfelelő alapképzettséget nyújtson.
Az Eltekon nélkül álmodni sem merhettem volna egy nemzetközi tanácsadói karrierről, mivel az igazat megvalva a közgazdasági és technikai eszköztárat, amit a mindennapi munkám során használok, azt mind az Eltekonon tanultam meg. Voltam sok helyen is gyakornok, és ahol megkérdezték, hogy hol tanultam, és akkor mondtam, hogy az Eltekonon, akkor nagyon-nagyon sok helyen azt láttam, azt az elismerő pillantást és viccentés, hogy igen, akkor vele lehet tovább dolgozni, mert tudjuk, hogy mit tud. Ez az egyik olyan döntés, ami így a legjobbak között van, azok közül, amiket hoztam. Úgyhogy én nagyon örülök neki, hogy idejöttem, és szerintem nagyon-nagyon sokat lehet nem tudom számolni, úgyhogy tanácsolom mindenkinek, hogy jöjjön. Úgyhogy nincs más hátra, jelentkezzetek az Eltekonra.